el tudot kepselni, hogi egi apro, alik esreveheto folt aborödön nem egi zeru sepsegiba, hanem egi eletre solo itelet. Esa folt nem cesupanegi el sinesodes. Ez volt a lepra pexetje, asabaljos gel. Ameli több mint negiezer éve kiszerti az emberi szeget. Egilathatatlan ellenszeg, ameli nem kszak a testet markangolta szét, hanem a lelket, a közösszegeket, szot meg az emberi remenit, is lassan felörölte. A leprátma Hansen korként ismerjük, de a név valójában soha nem számított. Ami igazán számított, az a félelem, ameli generációkon keresztül beleivodott az emberi tudatba. Gondolj bele, egyetlen baktérium, a mykobakterium leprae képes volt évszázadokon átformálni a társadalmakat, a vallási szokásokat, a törvényeket és mindenekelőtt az emberek egymáshoz való viszonyát. A lepra alattomos volt, nem rohant, nem támadt villámszapaszként. Sokszor évekig, akár 2 évtizedig is rejtozott, a testmélyen láthatatlanul, mielőtt megmutatta volna elszójeleit. Ez amikor végre elobújt, a pusztítás lassú, de könyörtelen volt. Először csak néhány, érzéketlen volt, majd idegkárosodás, végül torzító sebek és deformitások, amelyek évszázadokon át a horror szimbólumává tették a betegséget. Ez itt jön a valódi remálom. A lepra ritkán ölt meg gyorsan, ehelyett hagita, hogi áldozata darabonként hulljon szét, testileg és társadalmilag is. A fertőzöttek lassan elvesztették nem csak az egészségüket, hanem a nevüket, a családjukat, szot az emberi méltóságukat is. Elo kísérteteke váltak, akiktól mindenki elfordult, akiknek már csak a saját pusztulásuk maradt társaságul. Képzeld el, milyen lehetett, amikor valaki először fedezte fel azt a foltot a karján. Talán először reménykedett, hogi csak egi szerülés, csak egi allergia. De amikor a folt nem múlt el, amikor a szibadás lassan elterjedt, a rettegés szinte elviselhetetlenné vált. Minden egyes újabb folt, egi újabb halálos ítéletnek tűnt. Ez a legrosszabb. Nem csak a testet veszítette el, hanem a környezetet is. A barátok, a család, a szomszédok elfordultak tőle, mint a láthatatlan fal választana el a világtól. Ez a történet tehát nem egészszerűen egi betegségről szól, hanem az emberiség egyik leghosszabb és legsötétebb rémálmáról, amelynek árnyéka még ma is itt kísért közöttünk, hiszen évente több mint 200 000 új esetet diagnosztizálnak világszerte. Hogyan képes egy parányi baktérium évezredeken keresztül követni az emberiséget, és mindenhova eljutni, ahova mi is. A lepra eredete az emberi történelem ködébe vés. A tudósok úgy vélik, valahol Kelet-Afrikában vagi az indiai subkontinensen jelent meg először. Innen indult el a hosszú útjára, amely során háborúk, kereskedelmi útvonalak és népvándorlások vitték tovább a világ minden tájára. Már az ókori Indiában is ismerték. A Védákban időszámításunk előtt 400 körül már szerepelt a kuszta kifejezés, egi gyújtónév a borbetegségekre, amely közéjük sorolta a leprát is. Ez nem csak a betegségről írtak, hanem a társadalmi következményeiről is. A rituális tisztátalanságról, a kirekesztésről, a félelemről, amely évszázadokra meghatározta a leprások sorsát. Az első igazán részletes orvosi leírást egi görög orvos. Aretaios készítette a második században. Elefántborúszégnek nevezte a betegséget, utalva a bor megvasztagodására és torzulására. Leírásai szinte borzongatóan pontosak voltak. Apró, szintelen foltok, amelyek lassan az egész testet elborították.
ideg karos odas, maid felismer hetetlen segigel torzultarkok, de hogian teriet aat a lepra a mediterrane umra, a történelem egík legnagyobb hódítója, Nagi Sándor katonái állítólag Indiában settek össze, és vitték vissza a földközi tenger partvidékére, innen a római birodalom hagyáratai, rabszolgakereskedelme és ellenkereskedelmi, útvonalait keletes taptalait adtak a betegség lassú, de biztos terjedesenek. Ahogia legiók új földeket hódítottak meg, úgi jelentek meg új helieken, a lepra nyomai is. Képzeld el, amikor a római kereskedők fuserekel, textíliákkal és exotikus árukkal tertek vissza, talán nem is sejtettek, hogi a legveseljesebb áru, amit hazavittek, láthatatlan volt. Egi baktérium, ameli egi eletre megváltoztatta azok sorsát, akiket megfertőzött. A középkor hajnalára a lepra már Angliában is megjelent. Az 1050 körüli években a betegség annyira elterjedt, hogi lassan a mindennapok részévé vált. Nem volt többé ritka, eldugott kor, hanem egi társadalmi fenyegetés, ameli mindenkit érintetett, gazdagot és szegényűt, uralkodott, és solgat egyaránt. Ez itt kezdődik Európa egyik legsötétebb fejezete. A lepra nem csak egi betegség lett, hanem egi egész korszak felelmének szimbóluma. Mi lehetett annál felelmetesebb, mint amikor egi egész kontinens remegni kezdett egyetlen só halatán. Lepra? A középkor hajnalán Európát lassan, de biztosan körbefonta a betegség árnyéka. A 12. század körül már 10 000 leprász kórház működött serte a kontinensen. Egész becslések szerint minden 30. ember fertőzött lehetett. Gondolj csak bele, bármelyik falu, bármelyik város lakói között ott lehetett a rejtőzködő betegség. Ameli lassan, észrevetlenül tette tönkre az áldozatokat. Az orvostudomány akkoriban még gyerekcipőben járt. A leprát sokféleképpen próbálták magyarázni. Volt, aki szexuális úton terjedő betegségnek tartotta, mások örökletes átoknak, megint mások a testnedvek egyen szúljának felborulásával magyarázták. Akat, aki a rothat halat vagi, a tisztátalan vizet okolta, szot még az is felmerült. Hogi, ha egi gyermek menstruáció idején fogant, akkor biztosan leprás lesz. Tudományos alapheljet maradt a babona, a vallási magyarázat, ez a reteges. A lepra lassan pusztított. Először halvány vagi sötétebb borelváltozások jelentek meg, majd érzéketlenség a végtagokban. Az áldozatok nem érezték a fájdalmat, de ez nem áldás volt, hanem átok. Szerüléseik észrevetlenek maradtak, elfertőzöttek, és a kezek, lábak fokozatosan szonkultak. Az ugyak nem estek le maguktól, hanem a folyamatos szerülések, a fertőzések és a csontok szorvadása miatt egészszerűen eltűntek. A legfélelmetesebb azonban az ark torzulása volt. A lepra megtámadta az idegeket, az orporkot, az arcizmokat. Az áldozat arka lassan felismerhetetlenné vált. Az orbe süppett, a szemek üresen meredtek, és megszületett a oroszlán ark. Az emberi rémálom megtestesülése. Képzeld el! Milyen érzés lehetett szembenézni valakivel, aki tegnap meg a szomszédod volt, ma pedig úgy festett, mint a egi másik világból lépett volna elő. És mindeközben a tudattiszta marad, a leprászok végignézték, ahogy testük darabokra hullik, miközben a környezetük elfordult tőlük. A közösség számára ok többé nem emberek voltak, hanem élőhalottak. A templomokból kizárták oket, a malmokból, a kocmákból, szót meg a patakon mehetek vizet meríteni vagi mosakodni. Ruhájuk különbözött, cenget jut vagi kereplot kellett hordaniuk, hógi mindenki hallja, ha közelednek. Egyetlen torzárk, egyetlen hang a cengetjúból, és a tömeg remülten szétszélet. A kronikák és a bírósági jegyzőkönyvek számos ilyen esetet oriznek. A 19. században például egi Lincolnshire-i férfit megbüntettek, mert nem volt hajlandó elszigetelődni, hanem továbbra is érintkezett a város lakóival.
es a törteenet jool mutatia. Menire ketos volt aleprasok helisete. A felelem mindenkit eltasitot de aleprasok soksor magukis kysdotek a teljes kirekestes elen. A középkori Európa sámára a lepra tehát nem puštán egibetekseg volt. Es egi társadalmi ítélet volt. Egi bélieg ameli örökre megváltoztatta az áldozat életét. Vajon isteni büntetés volt, vagi epen egi titokzatos út a mennyország felé. A középkori ember sámára a lepra nem csupán egi betegség, hanem egi jel volt. Sokan úgi hiték, hogi maga isten sújtja az embert a bunei miatt. A test romlása a lélek megtistulásának útjalet. Ígi a leprás egisere volt, elretento pelda es szent jelképé vált alak. Az egiház prédikációi gyakran úgi mutatták be a leprásokat, mint akik Krisztus senvedését hordozák a testükben. Úgi velték, hogi a betegség földi purgatórium, es aki ezt végig szenvedi, annak lelke a halál után egyenesen a mennybe jut. Ezért sok hívó úgi gondolta. Ha segítenek a leprasokon, ha ételt, ruhát vagi pénzt adnak nekik, akkor saját buneik is enihülnek majd. Deit reilik a nagi ellentmondás. Miközben a válasz néha felemelte a leprasokat szimbolikus magasságokba, a mindennapokban ugyanezek az emberek kitasítottak, maradtak. Az egiház falai között ugyan lehetett némi rezvetet találni, de a gyakorlatban a leprások ablakon keresztül hallgatták a miszét külön terben, külön szabályok között. Képzelt el, milyen lehetett állni a templom falánál, ahol egészük részen átláttat a szertartást. Hallottat a kórust, eresztett a füstölő illatát, de soha nem lefettel be, mintha az üdvösség is csak félig tartozott volna hozzát. A vallási magyarázatok tehát paradoxonokat szültek. Az egyik oldalon ott volt az isteni büntetésképe, te bűnös vagi, ezért rohad a testet. A másik oldalon pedig az a gondolat, te vagi Krisztus földi megtestesítője, és mi adakozással közelebb kerülhetünk a megváltáshoz. Issá, ez a ketoség végig kísérte a középkor évszázadait. Felelem ez tisztelet, undor ez rezvet, kitasítás ez segíteni akarás, mind egészére jelent meg a leprások körül. Ez az ellentmondás talán megkegyetlenebbé tette a sorsukat, hiszen sosem tudhatták, mikor tekintenek rájuk szentként, ez mikor uzik eloket, mint átkozottakat. Lehet-e emberséget találni ott, ahol mindenki mást csak felelem ez undor vezet? A középkor kegyetlen falai között néha felcillant a remény halvány fénye. Regézeti leletek igazolják, hogi voltak leprások, akiket nem külön szírba, hanem a közösség többi tagjával együtt temettek el, mintha a halálban legalább visszakapták volna méltóságukat. Egy Winchesteri leprás zarándokcontváza például úgi került elo, hogi szemében sem különbözött a többiekétől, talán az volt, aki hosszú zarándoklat indult, hogi lelki békét találjon, ez végül a közösség is elfogadta. De a világ másik végén, a 19. században, Hawaii-szigetén is megszületett egy különleges történet. A Molokai-felszigetet teljes egészében lezárták. Ez ide számúzték a leprászokat. Egy olyan hely volt ez, amely egészére jelentett börtönt és menedeket. A legtöbben néhány év alatt elpusztultak, de akadtak, akik a szenvedés közepette, is közösséget építettek, és hozzászéget mutattak. Itt élt Damian Attila, a belga pap, aki úgy döntött, hogi egész életét a leprások szolgálatába állítja. Nem csak miszét tartott, hanem segített az építkezésben, ellátta a sebeket, gondoskodott az elelemről és a lelkitámásról. Amikor végül maga is megfertőződött. Nem menekült el, nem kért kivált szágokat. Velük maradt, és velük halt meg. Levelei, amelyekben a fájdalomról és az emberségről írt, majd emlékeztetnek arra, hogi meg a legsötétebb helyeken is lehet embernek maradni.
Es ne feledjuk, a középkori leprosáriumokban sem csak senvedes volt, ezek az intézmények börtönök, ez menedékek egyszerre, bár alakok külön éltek, sok helyen igyekeztek emberhez méltó közösséget kialakítani. Saját kertjeikben zöldséget termesztettek, gondozták az állatokat, mosták a ruháikat, imádkoztak és énekeltek a kápolnákban. Sot nehol még saját, pénzt is vertek, nehogy a külvilág pénze megfertőződjön. Ez mind azt mutatja, az emberiesség és a kegyetlenság kéz a kézben járt. Voltak, akik kirekesztettek, megvetettek oket, de voltak olyan pillanatok is, amikor valaki lehajolt hozzájuk, etelt adott, imádkozott velük. A lepra története így nem csak a retegésről szól, hanem arról is. Hogy az emberi együttérzés néha meg a legnagyobb sötétségben is képes lángot gyújtani. Hogyan tűnhet elegi olyan betegség, amely évszázadokon át retegésben tartotta egész Európát. A 15. századtól kezdve a lepra lassan, szinte észrevétlenül kezdett eltűnni Európából. A 17. századra már alig jegyeztek fel új eseteket, és sok leprosárium bezárta kapuit, mintha a kontinens egyszer csak fellélegzett volna egy rémálomból. De a kérdés mindmáig izgatja a történéseket és a tudósokat. Miért? Egész kutatók szerint az életkörülmények javulása játszott központi szerepet. A tisztább ivóvíz, a jobb élelmezés és a higiénia fejlődése erősítette az emberek immunrendszerét. Mások szerint a tuberkulózis terjedése volt a kulcs. Mivel a két betegség kórokozója hasonló, a tuberkulózissal való találkozás védelmet adhatott a leprával szemben. Ez a furcsa kerestimmunitás magyarázhatja, miért sorult vissza olyan gyorsan a betegség. Van azonban egy harmadik elmélet is. Egész genetikai vizsgálatok szerint a középkori népesség egyszerűen alkalmazkodott. Az évszázadok során azok, akik genetikailag ellenállóbbak voltak a lepra baktériumával szemben, nagyobb eséllyel maradtak életben, és adták tovább genjeiket. Így lassan a közösségek egészének ellenállása nőtt. Paradox módon éppen akkor, amikor a társadalom a legkegyetlenebbül fordult a leprások ellen, szigorúbb elkülönítések még több megalázó szabály. Maga a betegség kezdett eltűnni, mintha az emberi félelem túl későn érkezett volna. A baktérium már visszavonulót fújt. De a történetnek itt nincs vége, mert bár a lepra fokozatosan eltűnt a kontinensről, az emberek emlékezetében ott maradt a bélyeg. A leprás so örökre a kirekesztettség, a megvetés szinonimájává vált. Ez a szellemi örökség sokkal tovább élt, mint maga a betegség. A 19. század végére a tudomány lassan elkezdte ledönteni a babona falait. 1873-ban egy norvég orvos Armauer Hansen mikroskóp alatt felfedezte a kórokozót, a mycobacterium leprae-t. Ez volt az első alkalom a történelemben, amikor egy betegséget konkrét baktériumhoz tudtak kötni. Egy korszakhatár, a lepra többen nem isteniátok nem bűn, hanem fertőzés lett, amelynek megvan a maga biológiája. Ez a felfedezés mindent megváltoztatott. De a felismerés későn érkezett. Milliók szenvedtek évszázadokon át a tudatlanság, a félelem és a társadalmi kirekesztés miatt. És bár a tudomány végre fenyőt gyújtott, a stigma nem tűnt el egyetlen éjszaka alatt. A 20. században jelentek meg az első gyógyszerek. Előbb a promin, majd később a kombinált antibiotikumos kezelések hoztak áttörést. A hatás lenyűgöző volt. A betegek, akik korábban évtizedekig éltek, a lassú pusztulás árnyékában, most gyógyulásra kaptak esélyt. A 60-as évektől a WHO már ingyen biztosította a gyógyszereket világszerte, így a lepra többé nem volt halálos ítélet. De a tudományos győzelem csak félig oldotta meg a problémát.
mert bár a baktériumot lelehetett gyozni, a felelem ez a megbeliegzés sok helyen erősebb maradt, mint maga a betegség. A leprász sónak szúlja volt, ezt a szúlit a gyógyszerek sem tudtak eltörölni. A képzelt el, milyen lehetett valakinek, aki évtizedekig sem kivetettként élt, egyszer csak megtudni. Ez a betegség gyógyítható, megváltás vagi keserűség, hiszen amit elveszített, családot, barátokat, bekszületett, már milyen pirula nem hozhatta vissza. A tudomány tehát megnyerte a harcot a baktérium ellen, de az emberi lélekben, társadalomban vívott háború meg sokáig folytatódott. Mi marad utánunk hosszú évszázadok szenvedéseiből, a betegség emléke vagi a felelem, ameli erősebb, mint maga a kór. A modern korban a lepra, vagis Hansen kór már teljesen gyógyítható. A WHO szerint 2000 évek óta nem számít közegészségügyi problémának, hiszen kevesebb, mint 10 000 emberból egyiet érint világszerte. Ráadásul a tudósok kimondják, az emberek 95%-a eleve immunis a betegséggel szemben. Mégis a stigma, a beliek ott él a nyelvekben, a kultúrában, a mindennapokban, a leprás sómegma is a kirekesztettség, a társadalmi sámuzetés sinonimája, erkölcsi leprás, politikai leprás, minta a betegség seleme tovább élt volna a savakban, miközben a testekból már eltűnt. Ez itt van a történet, igazi tanulsága. A legnagyobb szenvedést nem maga a baktérium okozta, hanem az emberi tudatlanság, a félelem ez a kirekesztés. A középkori leprás, aki csengovel a kezeben figyelmeztette a világot a közeletére, örök szimbólumává vált mindanak, amitől félünk, ez mindanak, amiben emberséget mutathatnánk. A történelem pedig újra és újra ismétli önmagát. Gondolj az AIDS járványra, a 20. század végén, vagi a Covidra a közelmúltban. Ugyanaz a félelem, ugyanaz a kirekesztés, ugyanaz a morális ítélkezés jelent meg, mint évszázadokkal korábban, a leprászokkal szemben. Az emberiség gyorsan talál ellenséget, akitől reteghet, akit stigmatizálhat, és akit elzárhat. A WHO ma már azt javasolja. Töröljük a lepra sut az orvosi sotárból, és használjuk inkább a Hansen kór kifejezést. Ez a nyelvi változás is azt jelzi, mennyire mélyen beépült a félelem a kollektív tudatunkba, de a valódi kihívás nem a szavak átírása, hanem a gondolkodás megváltoztatása. A lepraigáció öröksége nem a baktérium, hanem az a tükör, amelyet az emberiség letartott. Hogyan vagyunk képesek egészre könyörtelenek és együttérzőek? Hogyan engedjük, hogy a félelem uralkodjon rajtunk? És hogyan képes a remény mégis utat törni a legsötétebb időkben? Ezért kell emlékeznünk ráma is. Nem azért, hogy féljünk tőle, hanem azért, hogy felismerjük. A legnagyobb veszély mindig ott kezdődik, ahol a tudatlanság, a félelem és a kirekesztés győzedelmeskedik az együttérzés, a tudás és az emberség felett.